Sziasztok! Sziasztok! Elhoztam nektek a Mátét, a barátomat, aki esetleg még nem ismerte volna, mert rengetegen kértétek, hogy legyen benne ő is a videókban, nem csak a vlogokban, és rengeteg kérdésétek is volt. Fázol? Nem, egyáltalán nem. Azt hittem, azért csináltad őt. Nem. Szóval rengeteg kérdésetek volt felénk, és ma megválaszoljuk őket. Kendőzetlenül, zavorba hozzuk a Mátét, úgyhogy... Hozzatok nyugodtan. Hozzatok nyugodtan. Nem lehet. Húzzatok velem kezdni. Úgyhogy el is kezdjük akkor. Az első kérdést azt Töröki Eszti írta. Szia, nem régóta követlek, de nagyon szeretem a videóidat, és nagyon megfogott a csatornak. Köszönöm szépen. Lehet, hogy hülyeséget fogok kérdezni, de van egy dolog, amit nem értek. Itt Instán láttam a közös videót Mátéval, ami a 2011-es évvel kezdődik. Azt hittem már olyan régóta együtt vagytok, de aztán a csatornán láttam azt hiszem 2014 vagy 15-ös videót, amiben azt mondod, hogy most épp nem tetszik senki, és csúnya szakításon vagy túl. Akkor ez most hogy is van? Mióta vagytok együtt, és hogy jöttetek össze? Hát, ez a lehető legjobb kérdés volt. Hát mi már Mátéval jártunk egyszer 3 évet. Igen. 2000... Két és felett. Két évet és 7 hónapot. Két évet, 6 hónapot. Hetet! Szóval, jártunk már együtt, de aztán eljött a végzős év, amikor így elkezdtünk rebellisen viselkedni. Kinyílni. Lázadozni. Minden és mindenki ellen, egymás ellen is, és akkor mivel így ilyen csúnyán nem akartunk együtt lenni, ezért úgy döntöttünk, hogy egy kicsit most külön megyünk. Egy jó másfél évre. Hát nem igaz, az nem volt másfél év. De. Gyakorlatilag? Gyakorlatilag nem. Oké. Okay. Elméletileg másfél évre, gyakorlatilag kereken fél évre mentünk külön. És utána pedig hát egy nagyon érdekes szituációban megint összejöttünk, ugyanis én nekem nagyon nem kellett volna ott lennem, ahol újra találkoztunk, mert minden máshova hivatalos voltam. Meg nekem sem. Csak oda nem, aztán nagyon véletlenül összefutottunk, és hát a Máté. Hát elhívtam én azt, hogy beszélgessünk egy kicsit, és akkor újra jóba lettünk. Hirtelen, aztán elhívtam Randira. Igen. És újra összejöttünk. Igen. Mert nem tudtunk egymás nélkül lenni. És nem is fogunk tudni. Nagyon kedvelek amúgy. Én is. Na, és most arra gondoltam, Máté. Na. Hogy, tudom, ez a bongó. Persze. És el lehet neki írni, hogy Inez meg Máté, és akkor szerelem. És megmondja a bongó, hogy milyen esélyeink vannak itt a továbbiakban, hány százalékban vagyunk jóba egymással. Úgyhogy én írok a bongónak most. Körös Virág kérdezi, mit szeretsz Ineszben, és Inesz, mit szeretsz Mátéban? Na, válaszolj először, te nyugodtan. Én a Máténak a humorát, meg az, hogy borzasztóan pozitív. Nagyon. És nagyon jó kedve, és én mindig jó vele lenni. Én ugyanezt szeretem Ineszben, hogy ő mindig fel tud vidítani. És egy borzasztó, inspiráló személyiség, nem csak nektek, hanem nekem is igazából, és mindent meg tudok vele beszélni, és ez a legfontosabb. Fanni Német kérdezi, mi volt a legkínosabb a kapcsolatotokban eddig? Hát ez a bruttó nettó időszak igazából. Igen. Amikor így nem voltunk együtt, ugye elméletileg, gyakorlatilag meg igen, és akkor... Én is ezt mondanám a legkínosabbnak. Sok galibába kevertük magunkat. Ez biztos. Nagyja kérdezi, Máté mostál már hajat Inez samponnyával, és tudod, hogy miért rakom bele ezt a kérdést a videóba, szóval? Nem, a samponnyával nem. Mostam meg a hajamat, de a... Folytasd! De... Van olyan tusfürdő, amit szeretek használni, mert nagyon jó illatú. Amit Londonból hozzatok be, májban cukros, és elhasznál belőle egy egész üveggel. Egy fél üveggel. Egy egésszel, és állandóan mondom, hát hogy olyan jó illatod van, mit használsz? Megjött a bongó, SMS, itt van a telefonomon, úgyhogy neked adom azt, hogy te ezt most elolvasd. 99%. Hey, Hanti! Hey, igen! Bongó tudja, Inez és Máté elválaszthatatlanok, ez igaz. Akár majom és a farka. Szép hasonlát. Ez már nem gyerekszerelem, szerintem sem. Igen. Külön útuk alatt kiderült, képtelenek egymás nélkül élni. Csecse Attila és Konta Ábel reméli, hogy végre lecseréljük a közös számukat.
És mi a közös számunk, mert ezt is kérdezték tőlünk. A Jason Derulo-tól a Fight For You. A bongó szerintem nem erre a közös számunkra gondolt, hanem... Kísérj szemmel nézem, hogy elhagyod a lelkem, hogy tükörtök könnyű. Táncoltam, hogy lehet venni, érted, dugó, kilúci van, mert tetőni lehet. Hát felelmes az ember, más nem is nagyon tehet. Sötét év a tetejét, látom most az arcot, harcolok az égét, nagy megnyitsam a karcot, a világot is bejártam, a szerelmet keresem, de a csomás. Tudod, mi a vicces? Hogy utána egyébként akkor semmi köze nem volt ennek a számnak a kapcsolatunkhoz, de a végén egyébként értelmet nyert a külön tartott időben ez a szám. Hát... Neked nem? Picit. Ha ti is szeretnétek írni a bongónak, hogy megtudjátok, hogy hány százalékos a kapcsolatotok valakivel, vagy csak úgy magatokról, akkor a 10066-os telefonszámra tudtok, és szerintem írjatok, mert amúgy igaz. Nem, igaz volt. A végét nem értem, de amúgy igaz volt. Igaz volt. Bogi Zele kérdezi, mi a kedvenc közös helyetek, ahova például randizni mentek, vagy csak sétálni, mit néztek meg együtt szívesen, melyik őtök szokott programot választani? Hát ez egyértelműen. Pesten van egy sushi bar, ahova... Hát egy étterem. Egy étterem, ahova minden héten egyszer, hanem kétszer elmegyünk. Igen, és nem választ egyikünk sem, mert mindig oda megyünk. Kássára kérdezi, mióta ismeritek egymást? Plusz-minusz 13 éve. Plusz-minusz? Hát ez 13 éve. Igen. Ismerjük egymást. Elsőben együtt kezdtük az iskolát. 12 évig osztálytársak voltunk egyébként. G. Dorka kérdezi, Máté, te hogyan viseled azt, hogy Inez videózik? Nem zavar? Nem zavar egyáltalán. Igazából én tényleg csak támogatom az Inezt. Az így van. Mert neki ez nagyon fontos, és nagyon szeret ezzel foglalkozni. Dorka Rozi kérdezi, Máté, mi az, amit nem szeretsz Inezben? Mondjad! Amit nem szeretek. Merjed mondani. Nagyon kevés dolog van, hál' Istennek, amit nem szeretek. Ami egy jó tulajdonság is igazából, ugye, hogy akaratos, csak én ez akkor is, hogyha nincs igaza. Ez annyira nem igaz. Ez annyira te vagy. Dorika kérdezi, hogy hol volt az első csókotok? Az nálunk volt. Az nálunk volt. Victoria Laib kérdezi, hogy ha lenne gyereketek, mi lenne a lány és a fiú neve? Hát a fiú akkor egyáltalán Oscar. Én szülöm azt a gyereket, Oscar biztos, hogy nem lesz. És nem is igaz, mert most a napokban állandóan egyébként azon gondolkozunk, hogy mi lesz a fiú gyerekünk neve. Lány néven nem is gondolkozunk, mert mind a ketten totál biztosak vagyunk benne, hogy én fiút szülök neki. Én szívesen szülök neked egy fiút, de mi lesz, hogyha mégiscsak lány lesz? Akkor is Oscar lesz? Nem. Akkor... Emília. Emília szép. Emília lesz a lány. És most a napokban megegyeztünk abban, hogyha fiú, akkor mindkettőnek tetszik a Maxin. Maxin. Ennél. De inkább az Oscar. Nem lesz Oscar. Na, Noel lesz. Kis Noel Maxin. Biztos, hogy nem. De. Morbála Elcsedi kérdezi, hogy jöttetek össze és mikor? Honnan ismered? Bemondod a nevem, köszi. Igen, bemondom. Hát ugye, honnan ismerjük egymást? Iskolából, elsőtől a 12-ig osztálytársak egymásra se néztünk. Sőt, nem is kedveltük egymást. Mert a Máté mindig a menő gyerek volt, én mindig a nem menő. Jaj! Aztán 9-ben, amint beindultak a hormonok, gólyatáborba a Máté... Kihívtam csillagokat nézni. Ez így volt. Este. Nem hiszitek el, milyen Romi volt. Aztán végül nekem akkor barátom volt, úgyhogy akkor... Volt. Aztán végül nem lett az ügy érdekében, és végül február 3-án 2012-ben összejöttünk. Igen. Lara Panda kérdezi, hogy Máté mit szól az, hogy ilyen sok gyerek a Inez véleményére szereti őt? Zavaró, ha együtt sétáltok, és közben oda mennek a rajongók, és képet és aláírást kérnek? Nem. Egyáltalán nem zavar, amikor oda jönnek hozzánk, ugye Ineshez. Csak én is ott vagyok. Igen. Inkább engem az zavar, amikor nem is jönnek oda, hanem fotóznak minket. Igen, az. Ugye Inez, csak hát ugye minket. És az nagyon kellemetlen tud lenni, főleg amikor egy olyan pillanatba kapnak el, hogy nem vagyunk fotóképesek. Hát igen. Úgyhogy inkább gyertek oda ezerszer, mint hogy távolról.
Sucsomba. Sucsomba. Igen. Csináljátok fényképeket, mert nagyon feltűnő. Meg szeretjük, ha odajöttök, Máté is szeretem, amikor végeztünk egyszer az étterem, és odajöttetek, akkor már oda sejtetek, de Máté mellette kiáll kezemből a doboz kaját, lenn a parton, és akkor tudta, hogy már jöttök. Szóval gyertek oda tényleg inkább. Queen kérdezi, mikor volt az első csókja? Igen, ezt már megválaszoltuk. Szoktatok órákon át beszélgetni? Szoktunk. Élőben is, meg telefonon is. Igen, hát igen. Lefekvés előtt mindig beszélgetünk, egy fél órát minimum. Ha meg együtt vagyunk este, akkor már persze órákat. Igen. Tanácsadó kérdezi, ha Máté nem lenne, mi történt volna másképpen az életedben? Hát ez egészen addig nem tudtam, ugye, ameddig Mátéval így külön nem mentünk. Nagyon-nagyon jó tett nekünk, mert addig így gyerekszerelem volt, ez a majom szerelem tényleg, és most pedig már úgy komolyabban, de most már egy felnőttekként kezeljük így a vitáinkat is például. És amikor Mátétól én külön mentem, én azt hittem, hogy én alapvetően ilyen pozitív személyiség vagyok, és kiderült, hogy nagyon nem. Engem a Máté tesz ilyen kis bubbly, kedves lányám, mert ha viszont olyan emberekkel veszem magam körül, amilyenekkel körülvettem, még nem voltam körül, akkor nem voltam veled, akkor én nagyon negatív tudok lenni, meg ilyen deep, meg ilyen nem is suicidal, de ilyen hát ilyen életképtelen. Úgyhogy ha Máté nem menne, nem is tudom, milyen irányt vett volna az életem. Te itt vagyok. Igen. Zsófi kérdezi, hogy tervezitek, hogy összeköltöztök? Hát nem tervezzük, de... Most meg nem, igen. De hát ha összeköltöznénk, akkor az biztos, hogy én ezzel költöznék benne. Én ezzel költöznék össze. Peksa kérdezi, mi az a tulajdonság a másikban, ami nagyon furcsa, de ti mégis szeretitek? Hát ez nem tulajdonság, én nagyon szeretem a Mátéknek a lábfejét. Azért, mert olyan, mint egy kis tampancs. És hogy még veszek neki már különféle zoknikat. Most például, sütőt ököset vettem, hogy egy ilyen Halloween pumpkin tököset vettem. Hát, hogyha ilyeneket is lehet mondani, akkor én megint azok a fülét szeretem, pedig elég fura. Szeretem a fülemet. Kis picike. Ugyanígy Zsófi kérdezi, hogy hogyan szoktátok becézni egymást? Nyuszi. Na, amikor vitatkozunk, és én monológot adok a Máténak, meg tartok neki hegyi beszédet. Mi a válaszod? Nyuszi. Blahon Ev Eca kérdezi, hogy együtt értek, fogtok házasodni? Nem élünk együtt, és fogunk házasodni később. Hugi kérdezi, mi az, amivel folyamatosan frissen tudjátok tartani a kapcsolatotokat? Na, erre gondoltam a randis kérdésnél. Uh-huh. Hát azzal, hogy te nem csak időt töltünk együtt, hanem minőségi időt. Hát igen, meg a Máté az... Brutó 5, nettó 4 éve vagyunk együtt. Igen. És a Máté a mai napig engem rendszeresen elvisz randizni. Rendszeresen. Ami igen. Nem igaz minden fiúra. Nem hogy rendszeresen, hanem akármikor. Rendszeresen enni, most például a Maci simogatóba fogunk menni. És ezzel igazából új kalandok együtt mindig. Beatrix Selmeci kérdezi, ő volt a legelső szerelmed, csak is ő tudod elképzelni magad mellett 20 év múlva, mint férjed és mint gyermekeid édesapja. Ő volt a legelső és az egyetlen szerelmem valaha, és csak és kizárólag őt tudom elképzelni, mint a férjem. Igen, meg a gyermekeim édesapja. Igen. Panna Jánosi kérdezi, ki a közös barátotok, a szüleid kedvelik-e Mátét? Először, amikor megláttad Mátét, tetszett-e neked? Hát ki a közös barátunk mindenki. Igen. Nincs olyan, hogy valaki csak neki a barátja, valaki meg csak neki. Hát nekem van olyan, aki csak nekem a... Hát például te Katával, nem? Katához csak hát én járok. Egyetemen nekem is. Igen. Meg magad neked is. De akikkel tényleg tartjuk a kapcsolatot, ez mind közös. Közös, igen. A szüleim kedvelik a Mátét, nem csak ők kedvelik, de csak őt tűrik meg. Senki más hozzánk nem jöhet, csak a Máté. És először, amikor megláttam, tetszett nekem, nem, 6 éves voltam. Ennyi lett volna mára, köszönjük szépen, hogy megnéztétek a videónkat. Hogyha szeretnétek, hogy legyen még a Mátéval videó, akkor lájkoljátok azt a videót, és akkor megígérem, hogy lesz. Hát köszönjük szépen, hogy velünk voltatok, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!